Engedjétek meg, hogy betekintést nyújtsak a magyar bűnözés kevéssé ismert és bizarr alvilágába. Akiről ez az egész szólni fog, az nem más, mint Demeter Péter. Az a Demeter Péter, akinek egy neves építőipari cége volt Kanadába, és egy bérgyilkossal ölette meg a saját feleségét, aki egy híres osztrák modell volt, majd a börtönből kiszabadulva, és később az életfogytiglani büntetése alatt is további gyilkosságokat próbált szervezni. A kanadai igazságszolgáltatás egyik leghosszabb tárgyalását követelte meg, és azóta se nagyon volt náluk hasonló mértékű eset. De hogy lesz egy emberből, aki gyerekkorában a túlélésért küzdött, később pedig a pénzért és a kontrollért akár ölni is képes pszichopata? A választ ebből a történetből megtudjátok. A sztori nem a gyilkossággal kezdődik, hanem egy háborúval, ami megtanította neki, hogy az érzések gyengítenek, és aki gyenge, az meghal. Innen indulunk. Demeter Péter 1933. április 19-én született egy jómódú, polgárzsidó családban, akiket szegénynek nem éppen lehetett nevezni, sőt a háború előtti időkben kifejezetten tehetősnek számítottak. Apja kereskedelemmel foglalkozott, több forrás szerint textil- és ruházatipari körökben mozgott. Anyja háztartásbeli asszony volt, igen domináns és kontrolláló személyiség, amit később maga Demeter is többször említett. Főszereplőnk egészen kisgyermekként élte meg a II. Világháborút és annak minden egyes borzalmát. Beleértve itt a zsidó törvényeket, a zsidóüldözést és a deportálásokat, mely a családjukat súlyosan érintette. Több rokonukat elhurcolták haláltáborokba, és a család is kénytelen volt folyamatosan bujkálni Budapest különböző pontjain. Mikor Budapestet szétbombázták, a család minden vagyonát elvesztette. Péter 12 éves volt, mikor a házukat is gyakorlatilag a földdel tették egyenlővé, majd 2,5 napig volt a romok alatt eltemetve a családjával együtt. Ekkor vesztette el édesapját, illetve idősebb testvérét is a németek lőtték le. Maga Péter is folyamatosan élethalál helyzetekkel volt kénytelen egészen 8 éves korától megküzdeni, így többször farkasszemet nézett a halállal. Ez a rész azért is fontos, mert a háborúban megélt kegyetlenségek nagyban befolyásolták későbbi viselkedését, és a pszichológiai szakvéleményben is szerepel, hogy innen ered a szeretet és a kapcsolódás sérülése. Ugyanis ahogy később ő maga is fogalmazott, a túlélés érdekében megtanulta elzárni az érzéseit. A háború utáni időszakban Péter vidékre költözött, ahonnan később visszakerült Budapestre. Édesanyja 1946-ban, mikor a pénznem elkezdett stabilizálódni, özvegységi nyugdíjat kapott, majd Péterrel egy kétszobás lakásba költöztek. 1950-re anyja nyugdíja az államosításokat követően megszűnt. Péter igyekezett befejezni a középiskola utolsó évét, és esténként egy női alsóneműket gyártó cégnél dolgozott. De az ott kapott béréből volt, hogy ételre sem futotta. Így a fiú beköltözött édesanyja szobájába, és a másik szobát kiadták egy bérlőnek. Nem csak a nehéz időkről szól ez a korszak, hanem a reménytelenségről is. Hiába voltak jó jegyei, hiába dolgozott keményen, mivel a korábbi rendszer elitjéből származott, a kommunista rendszer osztályidegenként kezelte őt, és ezzel eltiltották mindenféle előmeneteltől. Az osztály háttérre vonatkozó információk alapján például voltak emberek is, akiket iskolaigazgatóból gyorsan gondnokká silányítottak. Ez mind Demeterben keserűséget, bosszúvágyat és afajta mindenáron anyagi biztonság iránti mániát alakított ki. Ekkor jött a pszichés törésvonal az életébe, hogy a pénz egyenlő a boldogsággal, a szeretet pedig egyenlő a veszéllyel és a fájdalommal. Összegezve abszolút nem érzett empátiát és mindemellett totális önkontrollra tett szert. Péter, mint ezer másik ember, próbált bekerülni az egyetemre is, érdeklődött a film, a színház és az újságírás iránt is, bár kiváló jegyei voltak, iskolai ajánlással is rendelkezett, de ezeket a karokat különösen figyelték az ellenség beszivárgását illetően. Elhunyt édesapja pozíciója és édesanyja családi kapcsolatai miatt Demeternek esélye sem volt erre, így 1953-ban leleplezték, és nemes egyszerűséggel kizárták őt mindenhonnan. Ahogy élték életüket a szegénységben, 23 évesen az 1956-os forradalom idején azt látta, hogy itt soha többé nem lesz olyan az élet, mint ami neki kell. A kommunista rendszer mindent elvesz az emberektől, amit szeretnek, és mivel folyamatosan ezt látta vagy tapasztalta, illetve érezte a saját bőrén is, így már paranoiává vált az elméjébe ez az egész. Amit én személy szerint nem is csodálok. Bár Bécs a háború utáni időkben még mindig brit, amerikai és orosz erők közös megszállása alatt volt, ez a város mégis kiskapu volt az emberek számára nyugatra. A szüntelen amerikai ellenes propaganda és a szovjet gyarmatok, illetve a világ többi része között hermetikusan lezárt határok különös, fordított hatással voltak a legtöbb fiatal képzeletére, és úgy hitték, hogy a nyugat az édenkert a számukra. Mert ebben a tiltott paradicsomban nem volt fájdalom,
küzdelem és csalódás, ott az emberek bármivé válhattak, amivé csak akartak, birtokolhattak, amit csak akartak, és mehettek, ahová csak akartak. Hallgathattak nyugati zenét, öltözködhettek színes hétköznapi ruhákban, ami ugye a szovjet államokban akkoriban tiltott volt, csak hogy nyugatra menni egy becsapott, átvert civilizáció lehetetlen álmává vált. 1954-ben Péter teherautósofőrként helyezkedett el egy magyar útépítő cégnél, nem messze az osztrák-magyar határtól. De a 21 éves magas és jó észjárású, ambíciózus fiúnak az egyetlen reménye a jövőre a túloldalon volt meg. Decemberben behívták 2 éves kötelező katonai szolgálatra, de mivel egyszerű polgárnak bélyegezték, egy különleges kényszermunkaegységben kellett volna ezt letöltenie. Több ezer másik 21 éveshez hasonlóan, akik szintén rossz szülőktől születtek, Péter sem volt bűnös. Ám ezekkel a sorstársakkal szemben nem volt hajlandó semmilyen büntetést elszenvedni érte. A szökés viszont csak azok számára volt lehetséges, akik hajlandóak voltak kockáztatni az életüket. Az Ausztria és Magyarország közötti szakasz szinte egy teljesen áthatolhatatlan földsáv volt aknásított utakkal, őrtornyokkal és szögesdrót akadályokkal. A magyar oldalról az osztrák oldalra átkelő személyek csak különleges engedély birtokában tudtak átjutni, mert az emberek, akik menekülni próbáltak akkoriban, még mindig a szovjetek által megszállt szektorban találták magukat. Így 1949 és 1956 között, illetve a magyar forradalom idején csak egy maroknyi ember volt elég kétségbeesett ahhoz, hogy ezt mégis megpróbálja. Péter és barátja is így köztük volt, és nekik is csak harmadszorra, 1954. decemberében sikerült átjutniuk. Jól beszéltek németül, így észrevétlenül tudtak átjutni a szovjet szektoron. A határátlépéshez képest viszonylag könnyű volt így átcsempészni őket az amerikai zónába. 2 héttel azelőtt, hogy a katonai szolgálatra kellett volna jelentkeznie, Péter politikai menedékjogot kért a bécsi amerikai nagykövetségen. Ezután kis időre egy olyan menekült táborba kerültek, ahol szintén a Szovjetunióból menekülő emberekkel voltak összezárva. Péternek szerencséje volt a többi menekülthöz képest, ahogy már említettem, jól beszélt németül és némi újságírói tapasztalattal is rendelkezett. Ezt követően a Szabad Európa rádió riportere lett. Édesanyja Budapesten maradt egy fillér nélkül, de a fia mindig küldött neki haza pénzt. Demeter ekkor ismerkedett meg a rádiónál Szilágyi Józseffel is. Ki akarta hozni édesanyját is Ausztriába, és a Szabad Európa rádióból való kilépésével némi befolyást is gyakorolhatott a budapesti tisztviselőkre. Az ilyen alkuk akkoriban nem voltak ritkák, hogy engedélyezhették egy improduktív idős nőnek az ország elhagyását, ami ebben az esetben egy értékes lakást is felszabadíthatott az államnak, ha a fiával vállalta, hogy többé nem fog ellenük sugározni. 1956-ban Demeter egy súlyos autóbalesetet szenvedett, mikor dúrdefektet kapott a Münchenbe vezető autópályán. Ezután 48 órán át kómában feküdt. Mivel voltak rokonai Kanadában, így kevesebb mint 2 hónappal később $8 a zsebében útra kelt az óceánon túlra. Ott is azt tapasztalta kezdetekben, hogy csak segédmunkára támaszkodhat, így amerikai autók tengelyeinek zsírozását látta el, és cserébe szinte semmi pénzt nem kapott. Jobban szeretett volna más pozícióba kerülni, de ekkor még nem beszélt angolul. Ezután 4 hónap múlva újra visszajött Ausztriába, hogy meglátogassa az ott maradt beteg édesanyját Grazban. Mivel az elmúlt évek borzalmai nagyon megviselték az idős nőt, hamarosan megbetegedett és kórházba is került. Péter ekkor találkozott először a Szabad Európa rádiónál megismert Szilágyi József fiával is, Csabával, akinek nagy szerepe lesz még később ebben a sztoriban főszereplőnk feleségének megölése kapcsán, ugyanis a későbbiekben ő lett Péter legnagyobb bizalmasa. Csaba mindig is felnézett Demeterre, és csodálta a céltudatos személyisége miatt, ezért próbálta lehető legtöbb időt a társaságában tölteni. Péter végül, hogy megtartsa menekül státuszát, 1957-ben végérvényesen kiköltözött Torontóba, ahol sikeres karriert épített fel. Nagyon gyorsan igyekezett felküzdeni magát, így beszállt az ingatlan bizniszbe, és igyekezett közeli kapcsolatokat is kialakítani olyan emberekkel, akik úgymond közelültek a tűzhöz. Péter rövid időn belül nagy vagyonra tett szert, amit végezetül senki nem tudott kideríteni, hogy pontosan honnan is szerzett. Vannak olyan pletykák és találgatások, hogy Magyarországon szerzett befektetőket magas hozam ígéretével, de a befektetők a kifizetett pénzük után a hamis papírokon kívül semmit nem kaptak. Péter egyik társával ezt követően 1962-ben ekkor alapította meg az Eden Garden nevű építőipari céget, melyben mindössze csak $20,000 fektetett be. 1965-ben egy bécsi partin megismerkedett a nála sokkal fiatalabb Marina Hunttal. Marina egy 20 éves osztrák modell volt, és mondhatni Péter azonnal beleszeretett. Marina akkoriban még egyetemre járt, és egy teljesen átlagos lány volt. Az ezt követő időkben tartották a kapcsolatot, és rendszeresen leveleztek egymással. Péter levelezésük során közölte vele, hogy már egy sikeres vállalkozással rendelkezik Kanadában, így a nagy anyagi biztonság ígéretével szerette volna megkérni a kezét. Marinát nem érdekelte különösebben, de minden esetre élvezte Péter figyelmét.
1966-ban első találkozások évfordulója alkalmából főszereplőnk el szerette volna vinni a lányt, hogy megünnepeljék a jeles alkalmat, de a lánynak ekkor már volt valakie, és el is jegyezték. Péter, mivel soha nem tudta elviselni, ha nemet mondanak neki, szó nélkül elutazott a lányhoz, majd egy fegyverrel megfenyegette őt. Ezután sokáig nem beszéltek egymással, és a férfi egy fenyegető levelet is kapott a Marina állítólagos ügyvédjétől, hogy tartsa magát távol a lánytól. Röviddel ezután egy filmforgatáson találkozott Christine Ferrarival, aki szintén egy modell volt, és 1967. november 14-én Torontóban el is vette feleségül. A házasságuk eleinte nagyon boldognak tűnt, és 1970-ben világra jött szerelmük gyümölcse is, akit Andreának kereszteltek el. Még ebben az évben megszerezték álmaik házát is, hatalmas úszómedencével és kandallóval, Mississauga egyik csendes kis zsákutcájában, kilátással a Credit folyóra. De álljunk meg egy pillanatra ennél a háznál, mert a falaknak már Demeterék előtt is sötét múltja volt. Ez az épület nem egy átlagos luxusvilla volt, hanem egy történelmi kúria, amit eredetileg dr. Beaumont Dixie építtetett. Pontosan az a dr. Dixie, akiről Mississauga egyik leghíresebb főútját, a Dixie Roadot is elnevezték. Nekünk magyaroknak ez a név nem sokat mond, de a helybélieknek annál inkább. A sors furcsa fintora, hogy míg az eredeti tulajdonos egy életmentő orvos volt, a ház története mégis tragédiákkal volt kikövezve. Még az 1850-es években a doktor 4 gyermeke halt meg itt egy torokgyík járványban. A helyiek szerint a háznak már akkor volt egyfajta baljós aurája. És gondoljatok bele, ezt a műemlékvédelem alatt álló 19. századi történelmi örökséget szerezte meg Demeter Péter. A férfi nem csak a saját családját tette tönkre benne, hanem amikor a börtönből bosszúból felgyújtotta a saját otthonát, ezáltal a történelem egy darabját is eltörölte a föld színéről. A házat ugyanis a tűzesetek után már nem lehetett megmenteni, így kénytelenek voltak eldózerolni. Ugyanúgy pusztult el ez is, mint bármi más, amihez Demeter csak hozzáért. Marina elmondása alapján Péter a korábban történt incidens után semmilyen jelét nem mutatta érdeklődésének egészen 1970. október 29-éig, amikor a lány 25. születésnapjára rózsákat küldött. Még ebben az évben karácsonyra újra meglepte őt, ismét egy csokor virágot, és most már egy táskát is küldött neki mellé ajándékba. Marina csak később tudta meg, hogy arra a karácsonyra Péter a feleségének is egy ugyanilyen táskát vett ajándékba, amit ha tudott volna, elmondása szerint biztos kidobta volna kukába. 1973 nyarán a családnál vendégek szálltak meg. Név szerint dr. Sybil Brewer, akit Péter még egy 1963-as hajóút során ismert meg, annak a 2 tinédzser unokahúga Németországból, Katja és Szilja, az egyik unokahúg kanadai barátja, és Péter keresztlánya is, akit Viveka Essónak hívtak, ő pedig Péter egyik távoli rokonának a lánya. 1978. július 18-án este, mikor befejezték a vacsorát, Péter azt javasolta, hogy tegyenek egy bevásárló körutat a York Day plázába. A 16 éves Vivekát leszámítva mindenki örömmel fogadta az ötletet, de rövid győzködés után Péternek sikerült meggyőznie őt is, hogy tartson velük. A családfő magával vitte a kutyájukat is, amit a többiek kissé furcsáltak, de nem tették szóvá neki. Christine Mercedes-e és Péter Cadillacje is a garázsban volt, de kénytelenek voltak a Mercedes-szel menni, mert Péter garázs ajtaja éppen nem működött. Ralibi gyanánt azért akarta ezt a bevásárló körutat, mert közeledett feleségének a születésnapja, és szeretett volna segítséget kérni a vendégektől az ajándékválasztásban. Mivel Christine ebből adódóan úgy döntött, hogy nem csatlakozik a csoporthoz, így otthon maradt a 3 éves kislányukkal. Amikor férje és a vendégek megérkeztek a plázába, megbeszélték, hogy 21 óra 15 perckor találkozzanak. Mielőtt mindenki folytatta a nézelődést, Péter az unokahúgával bement egy ékszerboltba, és vettek egy ezüst medált Christinnek. Azon az estén 2-szer hagyták magára a férjt kis időre, egyszer mikor a kutyáját vitte ki az autóhoz, mivel azt nem engedték be a plázába, a másik alkalom pedig akkor volt, mikor felhívta telefonon Christint az ékszerboltból. Az unokahúg látta, hogy Péter telefonál, és mikor közelebb került hozzá, a férfi elsőnek elhesegett őt a kezével, hogy menjen onnan. A lány számára, mint utólag kiderült, ez nem volt egyértelmű jelzés, így ő arrébb ment, és tovább nézegette az ékszereket. Röviddel ezután, mialatt Péter még mindig telefonon beszélt, intett neki, hogy menjen oda, amikor a férfi át is adta neki a telefont, Viveka váltott Christinnel néhány szót. Ez este 7:30-kor történt. Ezután Péter és a csoport folytatta a vásárlást, míg nem 21 óra 15 perckor találkoztak, majd visszamentek Mississaugába. Hazautón még Péter megállt egy újságot venni, vagy mikor hazaértek a garázsfelhajtóra és megállt, szóvá is tette az időpontot, ami 21 óra 45 perc volt, és ki is jelentette, hogy éppen időben érkeztek haza, amikor ígérte a feleségének, hogy otthon lesznek az aznapi utolsó kávéra. Majd a távirányítóval kinyitotta a garázsajtót, és ami akkor a szemük elé tárult,
arra senki nem számított. Krisztint a garázs földjén találták arccal lefelé a vértócsában, Péter autója mellett. Feje balra volt fordulva, a kezei pedig maga alatt voltak. A nőn nem volt más, csak egy hálóing és egy papucs, aminek a párja 1,5 méterre volt tőle. Ruháján nem volt szakadás, de a lába több helyen meg volt zúzódva, és a fején is volt egy nagy seb. A később kiérkező nyomozók szerint a nőt egy kerék kulccsal vagy egy kalapáccsal verhették meg. Péter autójának anyósülés felőli oldalát teljesen vérborította, ami arra utalt, hogy Krisztin valószínűleg megpróbált bemenekülni az autóba, vagy már benne volt, amikor megtámadták. A Cadillac sluszkulcsai pedig ott voltak az első ülésen. Az autó akkumulátora teljesen le volt merülve, és a két első ülés közötti könyöklő alatti rekesz is nyitva volt. A fiataloknak azt mondták, maradjanak a kocsiban, amíg Péter és Szibil bementek a házba megnézni Andreát. A 3 éves kislány szerencsére épségben volt, és a tévét nézte, mint ami sem történt volna. A 112-höz 21 óra 51 perckor érkezett be a segélyhívás, a telefonáló Demeter volt, és a bejelentésben beszámolt arról, hogy súlyos baleset történt, a felesége pedig vérzik a garázsban. De amikor a mentők és a rendőrök megérkeztek, már nem volt mit tenni. Krisztin halott volt. Engedjétek meg, hogy külön köszönetet mondjak a csatornatagoknak, akik nélkül ez a videó nem jöhetett volna létre: Klára Felföldinek, Bence Bálintnak, Babi 0307-nek, Valeria Beniaknak, Nikolett Judit Kovácsnak. Ha tetszett a videóm, nyomj egy lájkot, illetve ne felejts el feliratkozni sem a csatornámra. Én köszönöm, hogy itt voltatok, találkozunk legközelebb, sziasztok!